Berobbanhat az igazi nyár. Az előrejelzések szerint 34 fokos csúcshőmérsékletekkel érkezik a kánikula csütörtökön, így a strandolni vágyók örülhetnek, ugyanis a jövő hét végén nagyon meleg lesz. De ne szaladjunk ennyire előre, addig még lesz frissítő zápor. Ma éjszaka még száraz lesz az idő, 19 és 22 fok között alakul a hőmérséklet. Tiszta égboltra számíthatunk, egyedül Dél-Vajdaságban fordulhat elő felhősödés. Vasárnap az ország nagy részén sok napsütésre van kilátás, de az időnként megjelenő felhőkből délen átmenetileg egy-egy futózápor kialakulhat. Sokfelé élénk, helyenként erős lesz a nyugatias szél. A csúcshőmérséklet elérheti a 32 Celsius fokot. Hétfőn erőteljes lesz a gomoly felhőképződés, és csak Vajdaságban fog esni az eső. Helyenként felhőszakadásra és jégesőre is számítani lehet. Ezzel ellentétben Szerbia déli részeiben száraz lesz a hét első napja. A szél elsősorban zivatarok környezetében támadhat fel, a legmagasabb hőmérséklet 26 és 31 fok között alakul. Kedden pár fokot lejjebb csökkennek az értékek, és egy hideg front hatására még több helyen kialakulhatnak záporok. Szerdán már naposabb időre van kilátás, és emelkedésnek indulhat a hőmérséklet. A hét második felében 34-35 fokos csúcshőmérséklet várható. A régióban többnyire száraz lesz a vasárnap, Magyarországon több helyen felerősödik a szél, és esőre van kilátás. Heves zivatarok is kilátásban vannak. Az előrejelzések szerint a hőmérők maximum 24-25-26 fokot mutatnak Szarajevóban, Ljubljanában és Budapesten, Bukaresten pedig 34-et. A többi országban átlagosan 27-30 fok közé melegszik a levegő.